vegyünk rá. De mit vegyünk? Jó, figyelj, jó, figyelj, srácok, jó. Tehát belerakjuk, igen, belerakunk egy ilyet. Előre mondom, csak azért nem akarom, érted, mert én vagyok az, aki itt foggal, körömmel harcolt az ellen, hogy nem akarok költeni a játékba. Érted? És nem akarom, hogy olyan legyen, mint aki szembe köpi az elveit. Tehát, hogy továbbra is állítom, hogy magamnak én nem vennék ebbe a játékba semmit az égvilágon. Nem támogatom azt, hogy vásárlás a játékban. Jó. De ez most egy wager, tehát legyen már valami izgalom benne. Úgyhogy ezt most meg fogjuk csinálni. Akkor srácok, az lesz, várjál. És hogyan? Jó, megoldjuk. Jó, szóval nézzük meg a My Team pontot, jó? My Team pontot. Azt mindenképpen. És akkor legyen mondjuk egy 21 000 My Team pont. Az 1700 forint. Szerintem az... Miért nem akkor már 3500 forint? Na, tesó azért, nem kell itt túltolni. Alapból erősebb csapatod van, igaz? De akkor összerakok egy olyat, hogy a 3500 rámig, akkor összerakok egy olyat, ami egálban van. Ha? De az egy kicsit sok, annyit már úgy sajnálnék kiadni annyi pénzt, érted? Tehát, hogy így... Jó, figyelj, jó, legyen. Az előző videónak legalább a bevételét akkor erre rászánom. Jó, így is tudom. Akkor 3500 forintos... Wager, srácok! 50 000 My Team pont. Rakjak össze, inkább azt mondjad, hány ametiszted van? Sem, 0. Előre mondom neked, hogy egyikünk se hisztizzen. Jó? Nem. Hogyha te se, én se fogok... Előre akarom ezt, mert olyan kellemetlen visszanéz azokat a streameket, amikor Amúgy nem kellemetlen, én ezt nagyokat röhögök rajtuk. Jó, amúgy jó, hát röhögni, én is röhögök, de akkor nekem kellemet volt. Na, és izgulok. 500 forint gamble. Ruben mindjárt csinálhatja majd a visszavágást, hogy én is csinálom. Én is elfogadom a kaszinót. Igen. Na, mehetünk? Persze, tesó, gyerünk. Átraktam valamiért 4 percre, 5 perc az. Igen, 5 perc az, tryhard leszek. Kicsit nagy tryhard leszek, jó, gyerünk. Nincs hiszti, nem élünk a múltba. Nincs hiszti? Hát nyilván nem élünk a múltba. De, várjál, most történik? Ja, jó, oké, nálam is történik, jó. Jó, szétadom, srácok. We back at it. Like a motherfucking gambling addict. Így van. Lucky OS a neve most már. Mennyire nem? Na jó, Desmond Bain beérkezett, látom. Van ott még egy Bradley Beal. Na jó, gyerünk, fú, de... Jó, let's go. Srácok, let's go! Mi az a mez rajtam? Ja, ezt még... Nem tudom, undorító, igen. Érzem a szagát. Igen. Na nézzük. Oké. Omból all the way, oké. Igen? Persze. Jó, adom amúgy, legyen. Oké, mehetünk a vonalra? Nem? Channing Frye-ja van! That's Moncrief, baby! Köszönöm! Chris Paul. Hell no! Nem. Jó, srácok, nagyon izgulok amúgy, nem tudom, félek mozdulni is kb. Akkor inputlagom, mint a ház nálam amúgy. Tényleg? Aha. Nagyon csúnya. Hát az... Bocsánat, ez elég szar volt. Nálam is, amúgy, nálam is van. Nálam nem olyan durva, de van, bőven van, ja. Ez a magyarok ellen mindig ilyen amúgy. Tesó. Az meg. Hát jól van. Jaj, ne! Bazd meg. Bradley Beal. Milyen kucsba vagyunk, bazd meg. Ne! A kurva élet! Cashview on the block like a Mutombo. Nem annyira jött az össze. Nem jött össze. Nem nagyon. Vupiri vupla! Ez a kurva kurva rossz ez. Dehogy rossz! Miért amúgy a valódi meccseken mit csinálnak ugyanezt? Oké, rendben, illegal, tesó! Illegal! Várj egy picit. Rendben. Rage quit, haszom. Ja, jó, oké. Rage quit! Jaj! Fú, azért nagyon izgulok, nem tudom miért. Én is amúgy, de... Ugye az a... Igen? Poén, hogy izom. Bazd meg. Amúgy online. Ja. Nem férek ott elgetsz. Nem nagyon.
Na jó. Na jó van, Na jó van, na jó van. Azért nagy defense-ek vannak itt, kérem szépen. Tudja, hogy triplán nem kell fogni? Persze. Vagy ez a kurva dupla a kurva életbe. Ja, Istenem. Srácok, annyira más amúgy az egészek a természet, hogy van valami tétje is a dolognak. A Channing Frye-jal most nagyon jól jársz amúgy, hogy ki van húzva onnan a paintball Mutombo. Így van, nagyon szépen csinálja a fiú. Pick and pop, a rohadt életbe bele. Jaj. Oh my god, boy! Nagyon jó, meg se tudok szólalni. Ne! Oh my lord! Lord have mercy! Úristen, geci, de rossz. Húha. Igen, azt láttam, hogy nem annyira adta ki. Na jó. Tie game at 6. Tie game at 6, baby. Stockton. Bizony. Nem. Nem nagyon. Julianus barát. Janis ott van. Azt a kurva eget! Azt mit ment? Ez kemény volt, tesó. Ah! Lockdown defense van. Ó, de szépen csinálja! Channing Frye, de nem tudja megcsinálni. Nem nagyon. A Mutombo, tesó, hát ez vége van. Nem ugrik el! Nem ugrik el! Nem ugrik. Tudja, hogy nem szabad ugrani. Ó, de kár volt az. Szép volt. Jó defensetek van most amúgy. Á, szép, tesó, benn van. Így van, rohadt életbe! I need a fucking timeout! Oh my god! Oh my god! Na jó. Variáljuk át kicsit a dolgokat. Igen. Igen. Hol van? Ott van. Látom kicserészben. Persze, hogy látod, nyilván. Nézi. Úristen! Nem tudja, de tudja! Megoldja, geci. Birdman! Ez a izél jó megcsaptál. Az ki a tököm amúgy? Ja. Give me that! Jó van. Jó. Aj, de azt meg, megnyomom, hogy ugorjon. 100 millió év. Jaj, Istenem. De szépen csinálja a fiú, még mindig nagyon érzi ezt a 2K-t. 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 Kobe! Tudja. Nem is használom ezt a Kobe lapot, hogy mind nagyon jó amúgy. Hát ja. Eljár felette az idő, gondolom. Vagy nem tudom. De amúgy igen, annó szétgyújtották a seggemet vele folyamatosan, megállás nélkül. Oh my god. Oh my god. Smith Jr. Nice. That's how it should be done. Don't jump, young blood. Jó, nem ugrottam. Tudom. Ah! Tesó, you like my ass up? Oh my... Tesó, az a defense, ha hányom el magam. Nem. Hell no. Ja, már lejárt az idő. Nálam csipogott, nálad nem, jó van. Na jó van. Hú, tesó. Jó van, jó meccs lesz ez, látom már előre. Sour Patch. Na, azt mondja, hogy... Sour Patch. Ott volt a pálya szélén. Jó az a Tim Hardaway amúgy? Hát, kb. Egy meccsen használtam. Ja, értem.
Hoppá, Sid Moncrief. Agresszívoskodik. Persze. Aha, Iguodala. Igi. Na az első mi volt az első akciós? Valami szar volt az, azt hiszem. Aj, de szépen csináltad, te jó ég! Hát megszopatott. Na jó, nem úgy van az, te Soms. Nem úgy van az. Miller. Mikey Mike-enik. NASA. Nyúkálingolok. Nem oda akartad? Cobbs. Cobb az mindent bedob, bazzeg. Támadásban már most látszik, hogy te azért jobban ott vagy. Annyira azért nem panaszkodhatok szerintem. Itt a dolgok véget. Igi, jó védő. Bazd meg! Azt a kurva, az hogy sikerült? Igen, szélső marad üresen. Annak nagyon kellett volna, hát ilyen hülye nem lehetek, hogy... Isten! De kellett volna az a tripla, te jó ég! Azt a, de nagyon kell... Fú, az nagyon kellett volna, bazd meg! Nagyon kár érte. Megint nem oda, bazd meg, mindig azt hiszem, hogy izén van. Moncrief bezavar egy kicsit. Nem tudja, hál' Istennek. Nem ugrok el. Kár volt, nagyon jó. Fú, de hülye vagyok, te olyan fasságokat csinálok, hogy fáj. Szép vagy. Igen, így van. El kell futni mellette a picsába. Semmi baj, van még időnk. Van még azért. Oh my good lord! Heaven! West Virginia! Oh, jó gyerek. Country Lord! Country Lord! Take me home. To the place. Nem jó. De tesó, tudjad már! Ezt nem hiszem el! Magasabb vagy! Az úr kegyelmezzen! De tesó, mi az a defense? Becsúszik mögötte, hát halok bele! Én akkor nem tudok rányomni a cserére, imádom. Igen. Jó. Mi volt az a screen, haver? Jó. Jó, hát 6 pont van közte. Nem állnak jól a dolgok. Maradjunk csak az... Igen. Az nagyon szépen csinálod, fiam. Tesó! Nem igazán tudok mit kezdeni veled, az a helyzet. Nem igazán tudok, szokás szerint itt tartunk. Tessék? Nálam mititbe is így mennek. Úristen, Miller, bazd meg, hát hal bele. Tesó! Hát igen, sejtem. Úristen. Úristen, tesó, hát mi ez a gyötrelem, bazd meg? Halok bele. Hát fáj az egész, tök szarul megy a... Rakás fos vagyok most. Tényleg, nem tudom mi van. Mondjuk ez a izé amúgy megcsap. Az on-ball only. Mert valamikor jobb on-ballozni, de sokszor van olyan, hogy tudod, így nem tudja a center normálisan levédeni, így becsúszik, meg nem tudom. Igen, de amúgy valamikor, amikor off-ballozok és kapok egy csomó kocsorot és átváltok egy kicsit on-ballra, akkor ott valamikor így meg van lőve az ellenfél amúgy, hogy elkezdtem on-ballozni. Azaz, ugyanez, én is szoktam néha variálgatni meccs közben, ja. Na jó. Ott fogja pedig láttam. Azt a kurva geci. Kemény. Ah. Az most nagy díj volt. Igen. Most ez jól jött ki. Á, úristen már! Így van. Meg. Mi a... Tesó!
Sajnos le... Nyomtam a rohadt négyzetet az utolsó pillanatban, és úristen! Rossz büntetőt, főnököm. Nagyon jó. Ó, tesó, szörny, nem lehet vele büntetőt dobni, egyszer... Oh! Na jó, mindegy. Halok bele, ember! Még a Steel-t nyomtam, érted? Azt oh, jó, gyerek. Valahogy én faltoltam, és nem tudom, hogy... Nem tudom, ez mi volt, én se. Furcsa volt az egész. Gyönyörű, nagyon szépen csinálod. Jó, mindegy, menj a vonalra vele, ő se a legjobb büntető dobó azért. De azért be lehet vele szottyantgatni, gondolom én. Már megy ott is van, így van. Persze megy a rászás. Persze, hogy megy, tesad, el kell kezdeni tryhardolni. 9 pont van közte, az rengeteg. Nagyon jó, egyik se jó. Ó, Isten! Give me that! Na jó, nyugi. De te! Jó, ne. Kurva ideges vagyok amúgy. Láttam Desmond Bane-t ott a sarokban. Láttam, hogy ott van üresen. Nyomtam gyorsan az Icon Pass-t, és nem történt semmi. Besért az Icon Pass, vágod? Szörnyű. Mit csinál? És mit csinálok? Jó. Nem hallom ezt. Fú, srácok, nagyon szenvedős, az egy 11 pont. 18. Nagyon, nem, csak 9. Nagyon elmaradunk. 11 pont. Nem csak 9, 27-18. Ja, jó. Akkor csak 9. Szavasz Csós Levente. Hello, szia. Szervusz Levente. Nézzük meg ezt. Sokat nem várok tőle. Jó. Na, ez gerét. Fú, tesó. Akkor a 3000-et fogok ki most elbukni, hogy nem igaz. 3008, hogy mennyi volt az a szar? Valahogy úgy. Hú, ezt elvesztem. Aj, de miért segít ide ez a fasz? Nem tudom. The glove! Hú, tesó. Fogalmatlanul ott áll Mutambo, bazd meg, azt se tudja mi van, geci, de magamat látnám a pályán, olyan. Ezek a screenek is. Jézusom. Az jó legalább. Na végre. Végre valami. Creepy, mondom meg ünnepel. Tesó, persze, de akkor muszáj ott megállnia, igaz? Nem, nem, az nem Fry. Hál' Istennek. Nem, azt hittem a Desmond Bane amúgy. Ja. Azt meg pedig tudtam, hogy oda fogod passzolni. Nagyon nyugodjunk. Uram, atyám, te jó Isten, nem tudom, én mentem ki, igen. Közben jöttem rá, hogy tök fölösleges. Jaj, Istenem. Tesó, mit csinál? Mit csinál? Azt a kurva! Fú! Hát ebből nem hittem, hogy ebből lesz valami. Jó, álljunk meg nagyon gyorsan! Túlságosan gyors vagy, fiam. Milyen vagy a fiam? Nem. Elnézést kérek itt a pofátlanságomért. Nem. Megvan. Ezt nem hiszem el. Jó. Az meg is nem tudja visszadobni. Jó. Az olyan lassan csinálják. Na, 2 pont van közte. Kibassza a kezéből. Kibassza. Sokat nem érek vele.
Á, de kár érte, pedig mekkora díj volt az, te jó ég. Jó ég. Jóságos úristen! Bazd meg, Channing Frye! Tudta jól a fiú. Azt is tudtam én jól, de nem tudok olyan gyorsan pozíciót váltani. Az őrlik amúgy. Júj. Az komoly volt, mi? Halt, jó. Legyen le valami. Na jó, Mizu van. Bazd, Payton is tök jól teszi a dolgát amúgy, viccen kívül. Ezekkel a büntetőkkel vagyok még néha szarban amúgy. Én is. Csak egy release-zel dobom. Ja, amúgy nekem is lehet nekem is át kéne raknom amúgy. Mi ez double team? It is what it is. Szép volt, szép volt. No cap, szép volt. Takarodj? Gyerünk, Chris! Miért volt? Nem tudom, de ne aggódj miatta, borzasztóan dobja a büntetőt ő is. Jó? Jó. Jó, hát de nem, ez olyan, hogy általában 50% a kettő. Ó, nem, nagyon jó. Most valami most éreztem. Hazudjál még. Hazudjál még a sor. Nem, valamiért most éreztem. Bazd meg, Birdman, Istenem. Madárember. Nagy madár amúgy. Hagyj madár amúgy. Mi ez lesz? Mi a... Wow, bro. 52%. És kurva élet. Na Jézus Mária. Az tud valamit azért a faszi. Ugyan már faszi. Ugyan már Murray. Murray! Nem nagyon! Kobe az jó, bazd meg, szép. Nem! Tesó, létet dobálok. Mi történik? Gyerünk, Johnson! Nem, mert megfogom egy izével Tim Hardaway-jel. Megfogja. Mi a bánatos úristen nyila véreres farkáért vannak maguk itt? Oh! Kékeres. Jó, 4 pont. Igen, jó vagy. Ide net szó, bazd meg. Júj. Meg a hulla fáradt, köszönöm szépen. Falt ez az, jó! De miért faltolja le az AI? Nem tudom. Büdös picsába, és 0,6-nál faltolja le. Ez a hülye. Cserél, persze. Hogy tudja. Jó. Jézusom, az borzasztó. Aki 50%-ot dobja bőket, nagyon szarul dobja. Aha. Tényleg amúgy. Látod? Az mi? Látod, szarul, tényleg szarul. Ah! Oké. Na most nekem nem volt semmi hang amúgy. Na jól van, utolsó negyed, srácok, coming up. Kemény. Fú, kemény a 3. Akkor végezünk, amikor mehetünk parkozni. Így van, nagyon jó lesz, pont jó lesz. Szétizgolom az agyam. Na várjál csak, valamit itt variáljunk át. Ne nézzed, tesó, jó? Nem nézem. Nem nézed, helyes, jó? Mondjuk tök mindegy, mert úgyis 5 másodpercnál levágott, hogy mi van. Ez kicsoda? Sidney Moncrief. Ja, tényleg. Na jó. Az Perry Mills. Bazd meg, faltól oda a Stockton, miért? Megőrülök. Peter Mills. Ezzel nem dobok 2-2 Igen. senkivel. Hoppáré. Gyerünk! De az. Áááá! Jézusom, mi van? Mi ez a kicseszett mismatch szar? Azt a kurva!
Azt hittem, az falt lesz, Geci, az kurva élet. Nem, az a... Amúgy online Geci mindig falt. Mindig nekem is. De szerintem most az volt, hogy olyan szögből mentem rá, tudod? Vagy nem tudom. Nem érhetett testet sehogy sem. De szépen csinálja a fiú. Azt a mindenit, bazd meg 4 pont. És add már be! Megy az idő közben. Szarakodok itt vele. Nem érek én erre rá. Nem érek rá estig. Döcsikbe leszállok, vagy kimegy be. Nem érek rá estig. Béla vicc. Igen. Hopp, vupidi vuplá. Az támadó. Bazd meg! Itt vagy? Persze, mehet. Köszönöm, megvártál, meg vagyok. Jó! Nagyszerű. I'm very happy about that. Olyan szar a driving dunk, de szóval, hogy mégis be tudta tömni. Meglepő. Óram, atyám, tesó. Annyival gyorsabb a fry amúgy. Ja. Öt pont. 3 perc. Aha. Csinálja? Lófasz. Szép defense volt. Transition? Nem nagyon. Nem nagyon. 5 pont. Igen. Az túl sok. That's too late. Nagyon jó. Jól van. Azt még nem tudom, hogy fogom neked majd elküldeni a lóvét. Azt én is tudom. Hát így van. Neked ugye, hogyha bármi történik még itt. Nem fog, igen. Nem jó. Öt pont és 2 perc. Majd kitalálunk valamit erre a pénzes dologra. Jó. Na. Complete. Még látok némi reményt. Minimális reménysugaram még van. De nagyon minimális. Revolut. Amúgy van Revolutod? Van. Ó, akkor azon keresztül simán, ja. West Virginia, Mount Mama. Te hülye vagy. Most feljött a defensive squad. Aha. Hát. Most valamit csináltok is, srácok, vagy mi a fasz? Mindenki áll egy hely, mint egy darab szar? Mi lesz itt? Jó. Gyönyörű volt. Ez ki az? Dylan Brooks? Aha. Wow, bro. Na jó van, szép volt, tesó. Szép volt. Még szép volt, de 7 pont. De micsoda? Hát de tesó, nem, figyelj, nincsen nincs lehetőségem már semmi. Annyi időm nincsen dobni, egyszerűen 1 perc alatt ezt nem hozom fel. Egyáltalán. Úgyhogy ez tudjuk jól mindketten, hogy vége van már rég.
Így van. Elfáradtak. Nem működik annyira most a squad, úgyhogy vége van. De jó volt tényleg. Jó volt abszolút. Azt a kurva bazd meg, hát mi a Az fasz? Iguodala nem rossz amúgy. Az nagyon jó is, maradjunk annyiban. Na nem baj, FIFA is ezt mondják, pedig évről évre változtat. Ja, most ezt nem kicsit is kellene olvasni. Nem is tudom, minek kezdtem el. Már! Haigálja már, disrespectful! Ne, ez nem Tudom, csak hülyéskedek. Larry Mary. Halle Mary. Azért. Többet kellett volna Korver. dobni. Ez egy Corver release amúgy, get. Hasonló, ja. Nagyon jó a Mike Miller még mindig amúgy. Azt a kurva, tesó. De tesó, hát azzal a kicseszett bazd meg, mi a tököm? Azzal a Corverre Igivel nem nagyon lehet mit kezdeni. Igen, mert defense-re is jó. Na, szép GG, volt, GG, tesó, GG. szép volt. Hát, Jó volt. kellett volna nekem az a My Team pont, de hát most már aztán mindig. 6 pont, amúgy jó meccs volt egyébként. Tényleg a offenzed az jobb. Amúgy defense-ben szerintem elég jó a tímem. Mármint, hogy sok mindent így nem vettek észre időben sajnos. Meg azért Mutombo eléggé amúgy, eléggé kompromisszumos, meg kurva lassú. Igen. Viszont Viszont én a izét meg amúgy nem tudom, online például én a pick and roll-t, azt én nem tudom levédeni, geci sehogy. Hát Ezt azt a pick én... and popot kurva nehéz. De azt nagyon-nagyon nehéz, az minden évben nehéz az. Na jó van, tesi, akkor hogy legyen, küld már el a izét, azt a, van egy az ID, vagy mi a tököm, tudod, ez a tag, vagy mi. Igen. És akkor megtaláltam. 3490. Egy centtel se több. Egy centes, itt van a tagem. Azt lesz screenshotolom és elküldöm, az jó, nem? Az is jó, persze. Hol küldjem? Discordon? Messenger az jó lesz. Messenger. Aha. Megvészom, aha. Na várjál, kiket, hogy van ez? Partner. Telefonszám vagy e-mail alapján. Hogy megy ez? Én még nem is küldtem pénzt is soha. Csoport. Partner. Ott átküldtem a izét. Ja, láttam, jó, csak még itt... Csak, az a baj, csak azért mondtam, hogy küldjem a Discordon, akkor be tudsz szkennelni a telefonról a monitoron. Ja, értem. Nem kell beírogatni. Küldjem ott? Ne, jó lesz, ezt beírom, most már látom, mit kell csinálni, jó, csak még ez mondom, sosem csináltam még ilyet. Jó, ez így, beírom én. Mi hosszú? Jó. Oha. Nem, ott a Choe Boer Tamas alatt Tudom, van, látom. szerintem arra kell. Aha. Choe Boer Tamás, így vagy te beírva? Azért, mert ővel tudod, Ja. ővel írja, és nem tud őt írni. Ja, Istenem. Elvileg elment. Meg is jött, köszönöm szépen, egészség. Nagyszerű. Na 50 000 My Team pont, költsd gyógyszerre. Gyógyszerre.